Köszöntelek ebben a videóban, amelyben szeretném veled megosztani azt, hogy én hogyan bizonyosodtam meg arról, hogy Isten létezik, és hogy szeret minket. Még annak idején, amikor iskolába jártam, az egyik csoporttársam megkérdezte tőlem, hogy szoktam-e Bibliát olvasni. Mondtam neki, hogy nem. Kérdezte, hogy érdekel-e, hogy mi is a lényege. Mondtam, persze. Erre felhozott egy olyan példát, hogy vegyem úgy, hogy minden ember az életének a végén egy bíróságon van, ahol sorolják a bűneit. Például lopás, csalás, hazugságok, stb. És mielőtt kihirdetnék az ítéletet, hogy halál, a hátsó sorban egy ember felemeli a kezét, és azt mondja, én ennek az embernek a bűneit magamra vállalom, és őt engedjék szabadon. Na most ez az ember, aki hátul felállt és feltette a kezét, az Jézus volt. Tehát gyakorlatilag ő magára vállalta annak az embernek a bűnét, aki épp soron van a bíróságon. Így szabadon távozhat az az ember. Mondtam, ez nagyszerű, mindig is hittem, hogy létezhet valami több is, mert a világ elég komplex, és nem hiszem, hogy egy zacskóban addig ráztak legókat, amíg a Föld kialakult, és mondjuk egy ember megteremtődött. De amíg én bizonyságtételt nem kapok arra, hogy Isten létezik, akkor addig nekem bárki mondhat bármit. Erre mondta a srác, jó, rendben, kérd meg akkor az Istent arra, hogy adjon jelet arra, hogy ő létezik. És még azt is mondta nekem, hogy Isten szeret titeket, és engem is, és bizonyságot fog adni arra, hogy ő létezik. Mondtam, rendben, elköszöntünk, és néhány méter múlva, mikor már sétáltam hazafelé, egyszer csak egy olyan belső szeretetérzést éreztem, amit még soha eddig nem, mint hogyha lenne valaki, aki nagyon-nagyon szeretne, és hallottam is egy belső hangot, hogy itt vagyok. Tehát ekkor döbbentem le, és bizonyosodtam meg arról, hogy az élet nem csak evés és ivás, hanem sokkal többről szól ez a lét, mégpedig arról, hogy halálunk után a mennybe vagy a pokolba kerülünk-e. És hogyha Jézust elfogadjuk, mint Urunkat, aki megvált minket, akkor üdvösséget kapunk és örök életet a mennybe. A rómaiaknak írt levél 10. versének 9. részébe benne van az, hogyha az Urat Jézusnak valljátok, tehát Jézust valljátok az Úrnak, és szívetekben hiszitek, hogy Isten feltámasztotta őt a halálból, akkor örök életetek van. Na most igazából ennyi az üdvösség. Tehát az embernek el kell fogadnia azt, hogy ő bűnös. Be kell látni azt, hogy minden egyes elkövetett bűnnek halála jussa. És a mennybe való menetelt nem tudjuk kiérdemelni jó tettekkel, mert senki se olyan tökéletes, hogy bűn nélkül egy életet végig tudjon élni. Egyedül egy ember volt, aki erre képes volt, mégpedig Jézus. Egy ember által jött be a bűn a világba, és egy ember által lehet szabadulni a bűntől. Most, ha ezt vesszük alapul, hogy Isten annyira szeretett minket, hogy a saját fiát elküldte, hogy őt áldozzák fel azért, hogy neked és nekem üdvösségünk legyen, akkor ilyen mérhetetlen szeretetet a világba biztos, hogy nem tapasztal sehol. Tehát most gondolj bele, hogy ha neked lenne egy gyereked, egy ismeretlen emberért, egy rablóért odaáldoznád őt, hogy neki örök élete legyen. Isten ennyire szeretett minket, hogy ezt felvállalta, csak azért, hogy örök életünk legyen. És hogyha elfogadjuk Jézust megváltónknak, akkor teljesen más fordulatot vehet az életünk. Elküldi nekünk a Szent Lelket, és a segítségével teljesen új életet kezdhetünk el fordulva a bűntől. Most, hogyha ez így neked
ismerős lenne, hogy valami más is, vagy több is van az életben, akkor kérlek, imádkozz most velem. Istenem, köszönöm, hogy bizonyságtételt kaptam arról, hogy te létezel, és hogy szeretsz minket. Bevallom, hogy bűnös vagyok, és szükségem van egy megváltóra. Jézus Krisztusra, az Úrra, akit elküldtél, hogy meghalljon a mi bűneinkért a kereszten. Hiszem, hogy ő az én bűneimért is meghalt. Kérlek, segíts új életet kezdeni, hogy el tudjak fordulni a bűntől. Kérlek, küld el a szent lelket, hogy teljesen megváltozzon az életem. Kérlek, segíts, hogy jobb ember legyek. Kérlek, mutasd meg, hogy te létezel, akár álmokban, akár természetfeletti módon. Szeretném én is érezni, hogy te létezel, és hogy engem is szeretsz. Ámen.